Padel World Summit Day numero 2, let's go! Megérkeztünk az egyik számomra leginkább várt standhoz, a Royal Padelnek a standjához, és rögtön kezdjünk egy nagyon érdekes dologgal. Ahogy látjátok, az egyik legrégebbi márkáról beszélgetünk. 1991 óta gyártanak padelütőket, be is mutatják, hogy 1991-ben, tehát közel 36 éve, milyen ütővel kezdték a padelesek a játékot. Látjátok, ez egy fa ütő, nagyon nehéz, 36 éve ezelőtt teljesen más volt a sport. Természetesen az Adidas is, vagyis jobban mondva az All for Padel Group is kint van az eseményen, kifejezetten a világbajnokságra készítettek ütőket, nyilván a Magyarországot ne keressétek. 10 darab teljes értékű pályát is felhúztak itt a konferenciának a helyszínén, de egyértelműen a legkülönlegesebb ez a hófehér pálya a Padel Guest jó voltából. Nekem is volt szerencsém kipróbálni, egészen szürreális élmény egy hófehér pályán játszani a zöld labdával, de egyszerűen fantasztikus. A legújabb Huan Lebrun ütőt is kihozta a Babolat, ahol szintén nem változott maga az ütő, ugyanarról az ütőről beszélgetünk, viszont ezt a szürke narancssárgát felváltotta egy nagyon élénkzöld sötétkék